1606. június 23-án Magyarországon megkötötték a bécsi békét, amely lezárta a Bocskai István által vezetett felkelést. Kevesen tudnak erről az ünnepről, pedig egy nagyon fontos történelmi pillanat volt ez akkor. A monori református kistemplomban ünnepi istentisztelet keretében emlékeztek meg a bécsi békekötésről. József ezt mondta a testvéreinek: ne féljetek, ti gonoszt gondoltatok ellenem, de az Isten jóra gondolta fordítani, hogy úgy cselekedjék, amint ma, hogy sok nép életét megtartsa. Most annak okáért ne féljetek, mert eltartalként titeket és a ti gyermekeiteket. Így vigasztalta őket, és a szívükre beszélt. Amen. Kedves testvérek, az első, amire szeretném fölhívni a figyelmet, hogy megszületik a béke. Az emberek szívében ott van egyfajta vágyakozás, sokféle értelmetlen pusztulás, pusztítás után emberáldozatok és az ország vérkeringésében, gazdasági állapotában egyfajta vereség, a háború, még akkor is, hogyha mindig voltak, akik meggazdagodtak egy-egy háborús időszakon. Azonban a népnek szüksége volt a békére, és az Úristen adta ezt a csodálatos vezetést, hogy akkor békével záruljon ez a szabadságharc. És az álmosdi első győzelem óta, 1604. szeptember 15-től számítva, így 1606 nyaráig végül lezajlódott ez a szabadságharc, és megköttetett a bécsi béke. Azaz elindult ennek a békekötésnek egy folyamata, és én erre szeretném fölhívni a figyelmet, valahogy szívemben mezőgazdásznak maradva, a történelmi tananyagból is általában azok ragadtak meg, ahol egy kicsit a mezőgazdaság előjött. És az történt, hogy amikor a rendek leültek tárgyalni, hogy megkössék ezt a békét, akkor egy idő után, ha nem is néztek az órájukra, nem is néztek a naptárjukra, kalendárium ott volt a szívükben, és megérezték azt, hogy közeledik a nyár, nekik haza kell menniük aratni. De hát le kellett zárni ezt a békét, és a majdnem elkészült béke folyamatban már nem voltak, akik ellenőrizzék ennek a békének a ratifikálását, és belekerültek bizony olyan dolgok, amik a békekötéskor nem szerepeltek a tárgyalóasztalnál. Belekerült ez, hogy nem mindenki számára gyakorolható szabadon az új vallás. És belekerült az is, amire aztán a katolikus egyház, tisztelve, szeretve őket, hogy a római katolikus vallás sérelme nélkül gyakorolják. Hát bizony ritka volt az a helyzet, hogy így meg tudták volna tartani a templomaikat, amiket a református vagy evangélikus hitre áttért hívek, a templomukat is onnantól kezdve református vagy evangélikus templomként használták. Bizony kellett a trükk és jó néhány bizony hitvalló, kardot rántó helyzet. Ezért olvastam Józsefnek
a mondatát, hogy ti gonosz gondoltatok ellenem, Isten mégis jóra gondolta fordítani, hogy sok nép életét megtartsa. Tehát ebben a szent elhatározásban, hogy a nemesek hazamentek, mert hogy aratás van, és a búza nem maradhat lábon, le kell aratni, ott hagyták a bécsi béke lezárásának szinte utolsó 24. órában zajló fázisát, és ez bőven elég volt arra, hogy ti gonosz gondoltatok ellenem, azaz belecsempészék ezeket az addig meg nem beszélt és jóvá nem hagyott cikkelyeket. Hozott aztán ez több mint 160 esztendős nyomorúságot a történelmünkben, de Isten mégis jóra gondolta fordítani, és mégis adta második József türelmi rendeleteit, aminek utána aztán mégis az országunkban ez a szabadvallás gyakorlat teret hódíthatott. Kedves testvérek, mi lehet ebből a tanúság? Ne menjünk aratni, hát egyáltalán nem mond ilyet a hajdani mezőgazdász. Természetesen, ami ránk bízatik, és ami gyümölcsként, termésként, lelkiekben vagy fizikálisan megadatott nekünk, azt meg kell tenni. De úgy, hogy amit odáig elértünk, azt ne hagyjuk védtelenül. Őrizzük meg, tartsd meg a hitet, őrizd meg a szívedbe elrejtett isteni kincset. Sokféle figyelmeztetés van erre, ami Urunktól, hát tartsuk meg, hogy idegen kezek mindezt el ne vegyék tőlünk. Furcsa, hogyha egy kicsit logikusan gondolkodunk abban, hogy hogyan kellene nevelni a gyerekeinket. Én most az elmúlt napokban jó néhány gyerekkel voltam együtt, akkor teljesen logikus a gyerekeknek az a kérdése, hogy miért emlékezünk vesztes szabadságharcokra március 15-én, október 6-án, október 23-án. És hogyha van győztes szabadságharc, akkor miért nem tudjuk azt, hogy június 23-án mi történt? Én se tudtam sokáig. Ma megkérdeztem a nagy templomban 262 embert, és olyan kórusban mondták, hogy mi van március 15-én, de hogy mi van június 23-án, ezt nem tudják. És ez kicsit a magyar népléleknek, ki tudja, a történelmoktatásunk hiányosságának, vagy talán egy kommunista ideológiának a hazugságainak köszönhető, én most nem foglalok ebben állást, de ha volt győztes szabadságharc, akkor avval lezáruló békének az aláírásának a dátumát, azt miért nem tudja a magyar ember? Én azt szeretném mondani, én egy lelkipásztor vagyok, és azt mondták, és ebben én nagyon az iskolának az elején járok, hogy a lelkipásztorok ne akarjanak beleszólni a politikába, hanem mi legyünk a társadalom lelkiismerete. És ez így is van, azt gondolom. Isten nekünk egy sajátos küldetést adott. Legyen ez a város egy olyan település, ahol elhatározzuk, talán éppen ma délután, hogy minden esztendő, június 23-ához legközelebb eső vasárnapján tartunk itt egy ünnepséget. A bécsi béke után talán sokan tudjuk, hogy nem olyan kicsi idővel Bocskait megmérgezték. Dicsőséges halál, ugye? De azt is tudjuk, hogy amikor ratifikálták ezt a békét, akkor az ott elhangzott beszédében elmondta, hogy őseink hite, nemzetünk szabadsága minden aranynál és ezüstnél drágább nekem. Őseink hite és nemzetünk szabadsága minden aranynál és ezüstnél drágább nekem. Olyan jó lenne, hogyha amikor rólunk beszélne valaki, akkor legalább maradna egy olyan mondat utánunk, egy, nem több, egy, ami továbbadható lenne. Az emlékezés nagyon-nagyon hiányzik a mi magyar életünkből, az emlékeztetés, a hiteles emlékeztetés még inkább. Keserves nemzetünk, szomorodott szívünk, egyszer hadd vidámuljon. Rabságból testünk, síralomból lelkünk, immár hadd szabaduljon. Ezeknek fejében, boldog reménységben minden ember induljon. Ezeknek fejében, boldog reménységben minden ember induljon. Adat igazgató, győzelmet adó, bölcs
Bocskai egyik nagy nagysága, nagy teljesítmény az, hogy egységbe tudta kovácsolni Magyarország és Erdély több nemzetiségű, több vallású népét. Nagyon kevés embernek adatott ez meg később a történelemben. Mégis egy olyan egységet, egy olyan közösséget tudott kovácsolni a különböző érdekű, különböző felekezetű és vallási népből, hogy akkor abban a pár évben abban az egy évben Magyarországra nem tört idegenhad. Mai napig az egyik legfájdalmasabb üzenete a magyarságnak. Nemzetközi törekvéseinkben nem számíthatunk senki másra, csak saját magunkra. És a velünk egy országban, egy hazában élő nemzetekre. 4 szabadságharcunk közül 2 záró békekötéssel. Sem 1949-ben, sem 1956-ban nincs békekötés, csak megtorlás. Rákóczi szabadságharcot a szatmári béke zárja le, mert egy jó alkú. De a bécsi béke az egyetlen olyan magyar béke, ahol 3 mondat kivételével az osztrák udvar gondolkodás nélkül aláírta azt, amit a magyarok diktáltak. Az egyetlen olyan békekötésünk, ahol mi diktáltuk a feltételeket, és gondolkodás nélkül elfogadták. Nem olvassuk a történelemkönyvekbe. Nincs a köztudatban. Egyik legnagyobb győzelmünk, és legnagyobb sikerünk. De Bocskai tudja azt is, hogy nem csak kint, a külpolitikájában kell sikeresnek lennie, hanem a hajdú vitézeit, akiknek győzelmét köszönheti, meg kell jutalmaznia. És nem drága pénzen, nem zsoldot ad nekik, hanem földet ad nekik és területet, a mai hajdúságot, ahol letelepedhetnek. És ha ott, azokban a közösségekben együtt maradnak, kollektív nemesség jár érte. Létrehoz egy olyan vitézlő rendet, mely nem csak őrzi és műveli a földet, de szükség esetén fegyverrel megvédi azt. Az akkori megfogyatkozott és érdekek mentén politizáló nemesség mellé egy olyan katonai rendet hoz létre, amelynek a gyümölcseit már nem ő aratja le, hanem a későbbi fejedelmek, köztük Bethlen Gábor. Rájön, hogy a Párcium népe tudja megvédeni azt a belső Erdélyt, amely, ha elkerüli a török, tatár dúlásokat, és elkerüli az újabb nyugati támadásokat, egy olyan belső szigetté tud alakulni, ahol a magyar kultúra, ami Moháccsal derékba tört, az újra tud éledni, és fent tud maradni. Bocskai nem éli meg ezt a lehetőséget. Sőt, egy-két fejedelem is meghal addig, még ezt meglátják. De a mai napig látszik Erdély fejlettsége. Ma Erdély Románia legfejlettebb régiója. Az az Erdély, amit Bocskai a hajdúival próbált megvédeni, olyan gondolkodókat adott a világnak, olyan utazókat, amik nélkül a magyar történelem, a magyar irodalom szegényebb lenne. A magyar történelmünk jelentős része annak köszönhető, hogy Bocskai létrehoz egy olyan élő pajzsot a Párcium vidékén, aki vérével védi az erdélyi lehetőségeket. Miről is szól az a bécsi béke? 13 cikkelye van, az első cikkely rendelkezik a vallásszabadságról, és csak az utolsó rendelkezik Bocskai javairól. Milyen furcsa, nem? Az első dolog, amit rendez, az Istennel való kapcsolat. Az utána a következő cikkelyek foglalkoznak a magyar szentkoronával, a magyar rendi sérelmekkel, Erdély hatályával, és csak legutoljára foglalkozik Bocskaival. Olyan példát ad ezzel nekünk. Az első dolog, amit rendel kell tenni, az Istennel való kapcsolatunk. Bocskai győztes hadvezérként megtehetné, hogy az akkor a magyar és erdélyi területeken élő emberek, akiknek már 80%-a valamely protestáns felekezet tagja, hogy egyszerűen kizárja a katolikus kart és a katolikus rendeket, és egy protestáns országgá változtatja Magyarországot és Erdélyt. De nem teszi. Megtehetné, visszaélhetne erejével. És Nyugat-Európában, ha megnézzük az összes vallásháborút, kivétel nélkül a győztes írja a vallási feltételeket is. Bocskai azt tudja mondani,
Jogos a katolikusok kérése. Senki vallásában ne háborgattassék, és ne gátoltassék. Bocskai nemes lelkűségéről árulkodik az, hogy nem legyőzött ellenségként bánik katolikus és császári ellenfeleivel, hanem tudja, hogy nemzetünk javát és hazánk megmaradását azt szolgálja, ha az országon belül is vallásbékét tud biztosítani. Mondhatjuk azt, mit ért el vele? A bécsi béke, aminek csöndes kis záradéka, illetve járuléka volt, az úgynevezett zsitvatoroki béke, amikor a két nagyhatalom magyar közvetítéssel a Magyar Királyság területén leül és 20 éves fegyverszünetet köt. El tudjuk már ezt képzelni? Az Amerikai Egyesült Államok és Oroszország kelet-ukrajnai helyzet miatt 20 éves megállapodást ír alá Budapesten a mi közvetítésünkkel. Körülbelül talán sántít ez a hasonlat, de ilyen nagyságúba kell gondolkoznunk. Ez nem a sértett nagyúr egyszerű bosszúja. Ez nem egy erdei hatalmat mindenáron magának megtartani akaró fejedelem egyszerű politikai mellékhozadéka. Óriási diplomáciai lépés. Magyarországon ez a béke teremti meg a vallási türelem, a türelmi rendelet, amit már hallottunk Istvánról, a türelmi rendelet alapjait. Ez a béke ad Magyarországnak ismét a császári udvarban szószólót és magyar országbírót és nádort. Ez a béke az, amely rendezi Erdély nyugati határának vonalát. Ez a béke az, ami később szinte fölrúg a császári hatalom, és vesz sokszor semmibe, és lesz belőle gályarabság, és lesz belőle ellenreformáció, de ez a béke az alapja annak, hogy ma, a 21. században, protestáns templomban hallgathatjuk Isten igéjét. Vas Albert, intelem. Percre se feled, hogy testvéred minden magyar, bárhol is éljen. Összetartásban rejlik csak erő. Más ember földjén nincs számodra hely. Félvilágot is befuthatod, más ember földjén testvértelen leszel, s elfúj a szél, mint kósza őszi lombot, ha nemzetedről megfeledkezel. Te bús magyar, kit száműzött hazád, s idegen zsarnok lakja otthonod. Bús sorsodért ne vádold nemzeted, kit úgy tűnik, Isten is elhagyott. A látszat csal, Isten ma is a régi. Te hagytad őt el, te s a többiek. S míg vissza nem zarándokoltok hozzá, s a múlt hibáit le nem törlitek, magyar földön nem lesz új Magyarország. Gaz és szemét nem terem nemzetet. S a gyűlöletet nem mossa le semmi, csak az összetartó igaz szeretet.